választották 2023 legnépszerűbb nyaralási úti céljának. Ha kíváncsi vagy, hogy minek köszönheti népszerűségét, esetleg tervezed meglátogatni, mindenképp nézd meg videón. Ez a dubai utazásunknak második része, melyben többek között meglátogatjuk a Miracle és Butterfly Garden, elmegyünk egy sivatagi túrára, meglátogatjuk Dubaj szegényebb lakónegyedeit, híres arany- és fűszerpiacait, ahol megpróbálunk vásárolni és bonyolult alkudozásokba keveredünk. Sikerült ingyen hajózzunk a Dubai Marina csatornáin, csúszdázunk üvegén több mint 200 méter magasan, és elmeséljük, hogyan vertek át hazautazáskor a taxisok. Mindezek előtt, ha nem láttad első videónk, azzal kezd, ha igen, akkor vágjunk is bele újabb kalandjainkba. A negyedik napot a Miracle Garden látogatásával kezdtük, mely a világ legnagyobb virágos kertje 150 millió virággal. A több mint 7 hektáros kertben láthattunk virágokból kirakott embereket, állatokat, mese- vagy rajzfilmfigurákat és várakat. Ezek között szép sétányokon jártunk. Van itt 3 szamár, ez a 2 és egy a kamera mögött. A csodák közül kiemelkedően érdekes volt egy életű nagyságú Airbus repülőgép, mely a kert valaha készített legnagyobb építménye fél millió virággal bevonva, ez egy Guinness világrekordot is tart. Több órát töltöttünk itt, és még így is úgy tűnt, hogy nem látogattunk meg mindent. Illetve egész napot benne kellemes illatban, sokszínű virágok, ez a sok keveredő virágilla, csodás. Egy vendéglő bejáratánál pedig majdnem ki kellett fizessünk egy italt, amit először ingyen ígért kóstolónak az áru. Wow! Don't say free, it's not free. Give me my money. Oh my God, you see? You see your sister, what she do? She take a juice, and not pay. Where are you from? Thank you, we're from Hungary. Hungary, good people. No, don't take it, we have to pay. No, you're my friend, don't go. Is your brother? No, my boyfriend. Oh, come on, what's up, bro? Ezután April falvában sétáltunk, ahol a hupikék törpikék figuráit, házikóit láthattuk, hihetetlenül részletesen elkészítve. Csúnya föreg, gonosz, hókusz. Nagy tetszett April falva. Nagyon cuki volt, pont olyan, mint a mesékben. Most megyünk a Butterfly Garden fele, de találtunk egy nagyon szép pillangót, aki biztosan kiszabadult onnan, úgyhogy most apu viszi őt vissza. A Butterfly Garden alig pár percre van gyalog a Miracle Gardentól, úgyhogy ezt a kettőt mindenképp egymás után ajánlott meglátogatni. 15 000 élő pillangó van benne, több mint 50 fajból. Aki jól értekezik a lepkékkel, annak nagyon érdekes élmény ilyen közelről látni őket és különböző mintázatú szárnyaikat, Edina viszont nagyon fél tőlük, úgyhogy neki inkább egy rémálom volt ez a látogatás. Inkább ne filmezzük, ahogy én itt félek. Ezen kívül pillangókból kirakott mozaikokat is láthattunk. Például ez a kép 3600 pillangóból volt készítve. Végül egy magát Alibabának hívó ember behívott üzletébe, ahol először érdekes dolgokat mutatott, de aztán persze, hogy mindenféle árut akart nekünk eladni. My name is Alibaba. Alibaba. Can I show you what I have? I show you Romanian money. Romanian money? My friend gave me this one. Well, but I have Romanian money too. I know this for remember. Welcome to Alibaba shop. What's it? Magic. I have here this Arabic birthday. And this is the best for man. Bye. Bye bye. A nap további részét a szállodában töltöttük, medencéztünk és pihentünk, hiszen másnap egy újabb kaland várt ránk. Majd safari túra fogunk menni, egy 4x4-es terepjáróval fognak elvenni, fogunk tevén lovagolni, valami sandboardon menni a homokban, és még mit? És az autóval. Ja, és az autóval menni ilyen homokdűnéken.
Sajnos, mikor a sivatagba értünk, valószínű homokszemek miatt a telefonba dugott mikrofon semmi hangot nem vett, így ilyenek lettek a felvételek. A lényeg viszont az, hogy Syed volt a turavezetőnk, aki nagyon kedves és barátságos volt. Ahogy a sivatagba értünk, csináltunk pár képet, majd tevézéssel folytattuk, ami rövidnek bizonyult, mire élvezni kezdtük, le is járt. De sokkal több sem kellett volna, mert egy igen megrázó élmény volt. Na szerusz, te nem csinálsz, ne? Itt van innen a sivatagban. Hasonlóan megrázó volt a homokdűnéken a terepjárózás is, ami pedig a kelleténél kicsit hosszabb volt. Add it up, bankroll, euro, peso, add it up, it's not adding up. Az elején nagyon menő volt ez a doombashing, de a végére mi is és a gyomrunk is megköszönte, hogy végre lejárt. A legmenőbb a sandboarding volt a sivatag közepén, ami a hódeszkázáshoz hasonlít, csak homokon. Én viszont sízni tudok, nem hódeszkázni, úgyhogy ez lett az eredmény. Szánkozni azonban tudunk mindketten. És akkor végre észrevettem, hogy nincs hang. Nagyon rossz, mert még itt a sivatag közepén is tele van mocsokkal, mindenféle cipő, kólásdobozok. Az, hogy a felvételek felének nem volt hangja, csak egyike volt a szerencsétlenségeknek. Fényképezés közben a túl még a tevégnél elhagytam a sapkám, valószínűleg valaki ellopta, most nincs sapkám, fehér volt, szép volt, így jártam. Este megcsodáltuk Dubaj kivilágított épületeit és utcáit, hihetetlenül szépek a sok csillogó fény miatt. A Burj Khalifán gyakran érdekes vetítések vannak, egy csekély $70,000 bárki vetíthet egy 3 perces videót. A legérdekesebb azonban a Burj Khalifa lábánál lévő Dubai Fountain Show, azaz egy zenés szökőkút előadás. Ez a világ legnagyobb koreografált szökőkútrendszere, a több mint 12 hektáros Burj Lake tavon a vízsugarak akár 150 méter magasra is fellövelnek. Ráadásul ingyenesen megnézhető, minden nap délután kezdődik az első, és éjfélig fél óránként van egy kb. 5 perces előadás különböző zenékre. Elképesztő látvány. Ez mind nagyon csodás, de Dubaj sem csak a gazdagság, luxus és a pompa világa. Hatodik nap úgy döntöttünk, hogy meglátogatjuk az óvárost, a híres arany- és fűszerpiacokat és Dubaj szegényebb lakónegyedeit is. Itt is nagyon érdekes kalandokban volt részünk. Mindenképp szerettünk volna vásárolni egy Burj Khalifa miniatűrt, mert szükségünk volt erre egy TikTokhoz és Reelhez. Egy ilyen szuvenír elég drága, azt reméltük, hogy itt a piacokon sikerül majd egy jó árat alkudni. De hogy sikerül-e és hogy mit veszünk ezen kívül, kiderül hamarosan. Szóval akarunk menni egy ilyen kicsi Burj Khalifát, 25-öt mondanak mindenhol, leengedik 20, de meg akarjuk menni 15-ért. How much? De Ez béna, nem? na, hát ha itt kapunk 15-ért, hát ha le tudjuk alkudni. De ez gyöngyös, az a baj. Mindenki szökik rád a dolgokkal, mindenki akar eladni neked valamit, szóval összevisszaság van. Kashmir, gold, come smell, hey. Na, az üzletén nem tudtuk megvenni a Burj Khalifát, úgyhogy próbálkozunk meg máshol. Ilyen rozog aljóval akarunk most átmenni a vízen. Úgy néznek ki, hogy esnek majdnem szét, itt fa úgy áll rajtuk, hogy már meg van korhadva. 1 dirhámba kerül. Na hát 1 dirhámért nem kaptunk sem mentőmellényt, se semmit. Itt ha beesünk a vízbe, esünk be. Mentő mellé. Hát, egy újabb piacba jöttünk, Spice Soup, teli van fűszerekkel. Burj Khalifát jó, hogy nem vettünk meg 20-ra a másik helyen, mert most itt 50-et. Az egyetlen dolog, amit vettünk, az 5 datojas, adtak 2-t ingyen, úgyhogy ennyi. Most jövünk be az aranypiacra. Elméletileg ez arany, és 55 kiló. Tart valami
Guinness rekordot is. Na épp kiabált valamit, azt hiszem kaptunk Roárba valami Burj Khalifát. Na nézzük meg! 15-ért sajnos nem sikerült megvenni, de a 20 is jó. Ugye nagyobb Burj Khalifa ez is, hogy... No gum, yes, your gum, but there no gum. Na jó, hát volt valami hiba, úgyhogy lehet adni másikat. Even worse. Már a pénzt is elég észítettük, de el volt törve a zaja, úgyhogy nem vettük meg. Megyünk tovább. Ezután egy nagyon rendesnek tűnő árus behívott, hogy mindenféle különleges fűszert mutasson. Bejöttünk valami fűszeres üzletbe, itt valami híres fűszert fogadni nekünk. Fish curry. Fish curry. You know shawarma? I know. Yeah, this is shawarma. Valami Gigi-baba dingdót mutat. Gigi-baba ding dong. Épp telefonált Edina, hogy lehet kaptunk 20 év Burj Khalifa. És valami dugott utcára jöttünk itten. Bodyguard. Take this one, how much you best price no problem? 20. This one coming 25. Yes, but I want this one. You don't have. 35 this one, take 35. We want to spend 20. If you have smaller, okay? If bigger, 20. No. Okay, give me 30, okay, just put your come on. Please keep the box at 30, okay? Please. 30 no, 30 no. 20, Yeah. okay? Yes. Okay, 25, okay. No, 20. No, no, Oh, no, you find don't another take. What's the problem? Ahogy más shopok drága van, árják, hogy ne adjuk már. 30, okay? And 100. Yeah. Thank you. Oh, thank you. What's the shop name? Yeah, this is Ibrahim. Ibrahim. Okay. Buy from Ibrahim, guys. Yes. Thank you. I pay you 20 dirham and you put small this. No problem. 1 gram 20 dirham. Mindenkinek ajánlom azért, hogy nézze meg Dubajnak ezt a részét is, mert azért Dubaj sem csak a csillogás, nem csak a gazdagság, hanem ez is része Dubajnak. Szegénység, és egy fél napot megéri el és rászállni. Van a Burj Khalifa, vannak az ilyen utak. Hát Na, Edina nagyon büszke magára, úgyhogy most bemutassa a befektetését, a bizniszét. megvettem ezt 20 ér. Igaziból a 20 ér így ekkorákat árulnak, de mivel nekik nem volt olyan kicsi ezüst, és én azt mondtam, hogy én 20-at adok, ide adták ezt a nagyot. Aztán mondták, hogy nehogy elmondjuk más üzletből, csak 20 ér vettük, mert akkor belük baj lesz, mert mindenki ezt 45 ér kell árulja. De nekem megvetták 20 ér. Egy hasonló sikeres alkudozásnak köszönhetően a jegyvásárlásnál a Hopon-Hopov buszbérletünk elméletileg tartalmazott egy ingyen hajózást is a Dubai Marina csatornán, de gyakorlatilag senki nem tudott erről semmit, és azt, hogy a hajó honnan indul, csak körülbelül mondták meg. Egy kis pihenés után itt volt az ideje felfedezni. Itt vagyunk a jachtunkon, amit épp elindult velünk egyedül, mert nem volt más turista. Annyit kerestük, míg megtaláltuk ezt a helyet, így egy őr be kellett engedjen valami kódolt ajtón, aztán ide feljutottuk, találtuk, hogy egyszer csak elindult. Egyedül vagyunk a hajón, ahol így rendesen van vagy 50 szék ide kirakva. Úgyhogy innen most nézzük Dubájt egy ilyen 1 órás hajótúron. A hajótúr után nyugodtan sétáltunk, nézelődtünk tovább, és el is felejtettük, hogy hamarosan elmegy az utolsó busz, amivel hazamehetünk innen. Eddig mindig késett, de még most is fog. Valahogy elértük, először a rossz megállóba mentünk, de szerencsére nem volt messze a jótól, úgyhogy valahogy elértük. Ez jó irányba megy. Mi mentünk át a vizet. Menjünk be a szigetre véletlenül? Az baj? A 8-asnál kellene legyünk. Hát de. Akkor az mi? Tudja, ez az esti-tel. Az esti buszra ültünk fel, aminek más útja van, mint a rendesnek. Úgyhogy most később érünk haza, amit terveztünk. Ma volt az utolsó esténk, és akartunk még egyet medencézni is. 8-ig van nyitva a medence. Elmúlt már fél 8. Megért annyit szaladni, 15 percet tudjuk medencézni.
Utolsó napunkon egyetlen helyet kellett még meglátogassunk, a The Skyview-t, ahol több mint 200 méter magasan csúszdázni tudunk üvegen. Az a Skyview, és ott majd le lehet csúszni, meg szétnézni, hogy milyen a város onnan fentről. Nagyon rövid volt, nem is volt időm szétnézni, olyan hamar lejárt, de jó volt, érdekes volt kipróbálni. Ez volt itt Dubájban az utolsó ilyen látnivaló, amit megnéztünk, innen már hazamegyünk. Na itt vagyunk a Dubáj repülőtéren, és amúgy a taxival nem viccesen értünk ide. Kimentünk a hotelhez, és kértünk egy taxit, 90 AED-be fog kerülni. Aztán 5 perc múlva visszajöttek, hogy ja, hát mégis 100-ba fog kerülni. Aztán amikor mondtuk, hogy kártyával akarunk fizetni, azt mondták, hogy jó, akkor 150-ben. Beültünk, bepakkoltunk el, amikor induljunk, szól a sofőr, hogy ja, mégis 150 AED, azért, mert most nagy a forgalom. Hát köszi. A vicces az, hogy azt megértjük, hogy így alkudoznak egy ilyen piacon, de hát, hogy egy 5 csillagos szálloda előtt ilyen alkudozás folyjon, kicsit vicces azért. Köszönjük, hogy megnéztétek dubái videóinkat, reméljük tetszettek. Mindenkinek ajánljuk, hogy látogassa meg Dubájt, mert egy egyedi élmény. Itt van a világ legmagasabb épülete, a világ legnagyobb mallja, a világ egyik legluxusabb szállodája, tele van érdekes épületekkel, luxusautókkal, szóval ezt mindenkinek látnia kell. Na de mennyibe kerül pontosan mindezt meglátogatni? Ahogy láthatátok, eddig $650 költöttünk, repülővel és minden más költséggel együtt, a szálloda pedig $1350 került, reggelivel és vacsorával. Így összesen kb. $2000 került fejenként ez az utazás, ez ijesztőnek tűnhet, de nagyrészt a szállodára tettek ki, a jó hír viszont az, hogy $300-350 már nagyon jó szállodákat lehet kapni, sok helyre ingyen is be lehet menni, és a repülő is olcsóbb időben lefoglalva. Így fejenként egy hétre kb. $800-1000 bőven elég meglátogatni Dubájt. Szóval Dubáj az a hely, amit nagyon olcsón, de ugyanakkor végtelen pénzt költve is meg lehet látogatni. Ha oda terveztek utazni és bármi kérdésetek van, írjátok meg kommentben. Hamarosan pedig Amsterdamba, majd egy izgalmas hajóútra fogunk menni. Mindenről készül videó, úgyhogy iratkozzatok fel. Sziasztok!